Kerpel programba mindenkinek érdemes egyébként megpróbálni a bekerülést. Abszolút azt láttam, hogy lehetőségek tárháza. Fontos időpontokban kaptam néhány nagyon-nagyon jó tanácsot. Kijelölésre került egy vagy két mentor, akihez a hallgató mindenféle problémájával fordulhat, és tanácsot kérhet. Szerintem a mentorok ugyanazt élték át, mint a mentorátjaik. Tehát talán ezért tudunk nekik tanácsot adni. Bizalmi alapon lehet szakmai jellegű kérdéseket feltenni. A Kerpel Fronius tehetséggondozó programba a hallgatóság felső fél százaléka van bent. A Goethének van az a híres idézete, hogy gyökereket és szárnyakat, ezeket a legfontosabb adni valakinek. A Kerpel program ötletéhez 2006-ig kell visszamennünk, annak is a nyarára, amikor is egy kollégával ketten beszélgettünk, gyakorlatilag egy vízparton egy korsó sör mellett, hogy amikor mi egyetemisták voltunk, lehetőségünk nyílt a rendszerváltást követő első években fiatal orvosként kimenni külföldre, kutatásokat végezni. Ki volt az, aki próbálta egyengetni az utunkat, és arra jutottunk, bizony az nem működött igazán szervezett formában. Én emlékszem, amikor én voltam hallgató, és egy csomó pályázathoz szükség volt támogató levélre, azt se tudtam, kitől kérjek, mert soha nem volt olyan személyes kapcsolatom senkivel, aki ezt jó szívvel megtette volna. Az igazán dedikált idő, főleg egy vezető oktatótól, az egy nagyon nehezen megszerezhető lehetőség. Elég magas szinten cselgáncsoztam, a cselgáncs és az orvostudomány között kellett választanom. Hát egyértelmű volt, hogy nyilván én a sebészet mellett nem nagyon tudom tovább folytatni a versenyszintű cselgáncsot, mert az a kezeimet veszélyezteti. Megpróbáltam, még Hannoverben voltam kint hallgatóként, és megpróbáltam cselgáncsozni, eljárni, úgy remegett a kezem utána, hogy nem tudtam ezt folytatni. Igen, dönteni kell, a döntésben meg segíteni kell. A Kerpel Fronius program a Semmelweis Egyetemnek egy olyan tehetséggondozó programja, ahol az olyan motivált fiatalok kerülhetnek felvételre, akik az egyetemi tanulmányaik mellett szeretnének olyan útmutatást kapni, mely részben további tanulmányaikra, továbbképzésükre, pályaválasztásukra tanácssal lehet, illetve tudományos kutatómunkájukban is segítséget nyújthat, akár nemzetközi kapcsolatrendszerben való elhelyezkedést, illetve olyan kapcsolatoknak a kihasználását jelentheti, ahol szakmai érdeklődésüket kiteljesíthetik. TDK témavezetőnktől hallottam a programról, aki javasolta nekem még egyetemistaként, hogy lépjek be, mert nagyon jó ösztöndíj lehetőségek vannak. Első évben jelentkeztem még a Kerpel programba, alapvetően felvételi környékén már hallottam róla, tudtam, hogy szeretnék TDK-zni, úgy tűnt, hogy itt sok lehetőség van arra, hogy találkozhassak esetleg olyan emberekkel, akár mentorként, akár csak így a program égisze alatt, akik ennek a területe, hogyha érdekel, akkor orientálódhatnék erre felé, úgyhogy egy abszolút ilyen pezsgő közegnek tűnt. A programba való felvételinél elég széles körűen határozták meg a figyelembe vehető pontozási szempontokat, mert a tanulmányi eredmények és a kutatási tevékenység mellett hát nagy súllyal figyelembe vették a sport és művészeti tevékenységet is. Nem éreztem, hogy mondjuk egy ilyen vizsga jellegű vagy felelet jellegű felvételi folyamat lett volna. Azt éreztem, hogy abszolút így rám, mint személyre kíváncsiak, hogy nekem mik a terveim, hogy képzelem el a jövőmet, miért kutatok, miért érdekel az, amit éppen csinálok. Nekem alapvetően jó élmény volt, és akik ott voltak velem együtt, mondjuk évfolyamtársaim, ők szintén nagyon megnyugodva jöttek ki, úgyhogy nyilván amikor én vártam a soromat, akkor még ez is egy ilyen pozitív megerősítés volt. Ezek a hallgatók, akik a programnak a tagjai, tanulmányaiban valamennyien kiválóak, de ezen túl valamit csinálnak. Volt például olyan hallgató, aki a méhészetben jeleskedett, de vannak kiváló
táncosok, vannak tornászok, mindenki csinál valamit egészen magas szinten. Volt egy olyan hallgató, aki Új-Zélandról került Magyarországra az opera miatt és a ballerina művészete kapcsán, és közben úgy döntött, hogy szeretne orvos lenni, és így a Semmelweis Egyetemre került. De gyakorlatilag minden egyes felvételi alkalmával átéljük ezt a hűha érzést, hogy olyan zseniális fiatalok is vannak az egyetemen. Fantasztikus azt látni, hogy több dolgot hogyan tudnak ők magas színvonalon művelni. Kijelölésre került egy vagy két mentor, akihez a hallgató mindenféle problémájával fordulhat, és tanácsot kérhet, hogy egy-egy esetben hova menjen, TD-kázni, milyen külföldi pályázatra van szüksége. Ami a legnagyobb plusz a programban, hogy bizalmi alapon lehet szakmai jellegű kérdéseket feltenni, anélkül, hogy bármit kellene attól tartani, hogy ennek akármilyen következménye lesz. Szerintem a mentorok ugyanazt érték át, mint a mentorátjaik. Tehát talán ezért tudunk nekik tanácsot adni, elkezdi a szakmáját rezidensként. Sokat ügyel, úgy érzi, hogy ezt nem tudom megcsinálni. Ott állok a műtőbe, a 10. ügyelet után már azt mondom, hogy biztos, hogy ezt akarom csinálni. És nagyon jól jön egy mentor, aki azt mondja, hogy igen, sajnos én is átmentem ezen, nekem is voltak ilyen problémáim, és hidd el, hogy ez megoldható. Tudok neki szempontokat adni, hogy az ő egyéniségéhez esetleg az én szemszögemből mi az a legjobb irány, ami felé ő mehet. Hangsúlyozzuk a fiataloknak, hogy ez nem egy kőbevésett irány, tehát amit én mondok, azt nem arra kell menni, hanem elindul egy úton, és utána még válthat is. És ehhez nagy segítséget nyújthat, ha az ember tud neki mondani, hogy ide menjél, ott akkor ezt keresd meg, hidd el, ebből fogsz profitálni, akkor az ember szól az ottani kollégának, hogy figyeljen egy kicsit jobban arra az adott személyre. És ez működik. A Müller Veronika professzorasszonnyal az egyik legjobb tapasztalatom az pont az, hogy valahányszor vele beszélgettünk, ő mindig képes volt kicsit hátrébb lépve, mint egy madártávlatból szemlélni mind az egyéni személyiségfejlődésemet, mind a karrierutamat. Úgy éreztem, hogy nagyon objektív tanácsokat tud adni, amiben kvázi a nagy képet veszi figyelembe. Ha az ember szeretne külföldre gyakorlatra menni, vagy külföldön kutatni egy kicsit, vagy elutazni egy konferenciára, vagy a publikálásához támogatást kapni, akkor ezekre mind volt így lehetőség. Abszolút azt láttam, hogy lehetőségek tárházat. Nagyon nagy előnye a mentorprogramnak az is, hogyha kevésbé mozog otthonosan az akadémiai szférában valaki előzetesen, akkor itt minden olyan apró cseprő információt, vagy nagyobb volumenű rendező elvet valaki be tud mutatni, vagy el tud mondani, és nagyon nagy előnyt jelenthet, hogy sokkal otthonosabb lesz egy közeg relatív gyorsan. Pontos időpontokban kaptam néhány nagyon-nagyon jó tanácsot. A mentorokkal való kapcsolattartás az nem egy ilyen rendszeres kötelezettség, hanem akkor fordulunk hozzájuk, amikor szükségünk van valamiféle segítségre, vagy szükségünk van tanácsra, ezért nem féltem attól, hogy ki lesz a mentorom. Egyrészt bíztam abban, hogy azok vannak benne a programban, akik ezt szívesen csinálják. Én azt gondolom, hogy a mentorált-mentori viszonynak az egyik legfontosabb pontja az az, hogy ki tudjunk alakítani egy olyan őszinte kapcsolatot, amiben, hogyha problémája van, akkor tud fordulni hozzám. Éjjel 2-kor fel tud hívni, hogyha baj van. Kata számomra egy rendkívül lenyűgöző példakép, aki magasra tette a lécet, amit szeretnék megugrani. Kicsit talán olyan, mintha egy nagynéni lenne számomra, aki az a tipikus filmes nagynéni, aki irányít, aki segít, aki mindent megad, ami kell ahhoz, hogy tovább tudjam vinni a céljaimat. Ami nagyon megható volt nekem mentorként, az az, hogy tényleg várnak személyes bizalmi kérdéseket, tényleg azért fordulnak hozzám, hogy nekem mi a véleményem, egy ilyen fajta pótszülőként, nyilván nőként, és nem akarom ezt túl hangsúlyozni, ezt a női dolgot, de valahogy így előjön az emberből óhatatlanul egy picit ez az anyaszerep, és ez a védőszerep. Goethének van az a híres idézete, hogy gyökereket és szárnyakat, ezeket a legfontosabb adni valakinek, tehát itt a gyökereket a Semmelweis Egyetemen mind szakmailag, mind pedig utazási projektekben meg tudja kapni, a mentorált szárnyakat pedig azáltal kaphat, hogy akár hazai, akár nemzetközi kutatóhálózatokban való részvétellel, illetve iránymutatással önmagát ki tudja teljesíteni. A Semmelweis Egyetemen
a hallgatók egy kiváló szakmai képzést kapnak. Egy nemzetközi társaságban nőnek föl, ami tényleg egy elit csapat, ahol ők 6 éven keresztül élhetnek. Hogyha azt nézzük, hogy mit jelent ez egy hallgató számára, hogy a társadalomnak egy egész kivételezett szeletében tanulhatja a legszebb hivatást, akkor azt mondanám, hogy ez a nagy ugrás és nagy kivétel, ezt még egy dimenzióval emelje följebb. A Kárpát-Fronius tehetséggondozó programban a hallgatóság felső fél százaléka van bent. Ami nem egy hiúsági kérdés, nem erről van szó, mert aki benne van, ezek nagyon szerény és nagyon közvetlen emberek, aki a szakmájában meg úgyis kiváló lesz, mert olyan képességei vannak. Hát nézd, ez a világ teteje, azt mondanám. Megfogalmazódott, hogy ne csak itt keressük a már egyetemre bejutott fiataloknál a tehetségeket, hanem próbáljunk meg proaktívak lenni, és a gimnáziumokból próbáljuk a legtehetségesebb fiatalokat ide vonzani a Semmelweis Egyetemre. Eljutottunk oda, hogy 36 partner középiskolai kapcsolatunk, szerződésünk van, 15 budapesti, 19 vidék és 2 határon túli középiskolával is kapcsolatban vagyunk. Mindenkiben van tehetség. Meg kell találni, hogy mi az a tehetség, ami benne van. Én azt gondolom, hogy a Kárpát program nagyon sokat tud segíteni abban, hogy ez felszínre kerüljön.